Sziasztok, János vagyok, és a Samsung Galaxy Watch 5 Pro-t szeretném bemutatni nektek, itt látható. Nem csak a nevében Pro ez az óra, hanem tényleg a tudásában is. Anyaghasználatban és tudásban tényleg a felső kategóriát képviseli. Természetesen aki Samsung órát használ, annak nem azt mondom, hogy kötelező, de inkább jobb ezzel a Samsung órával párosítani, vagy együtt használni. Ugye a vérnyomásmérés és az EKG mérés is már benne van ebben az órában. Mind a kettővel kapcsolatban szkeptikus voltam, és azt mondtam, hogy hát vérnyomásmérést egy óra hogyan tud mérni, ugye amikor a vérnek a nyomását mérjük ugye felkarból, de a párom egészségügyben dolgozik, és van nekünk otthon 2 vérnyomásmérőnk is, és leteszteltük, ezt majd itt látjátok itt a videóban. Igen, mérünk egy vérnyomást, most a referenciaként használunk egy ilyen Omron mérőt, mérés, oké. (138/90, 135/84), 57-es pulzus, 54-es pulzus. Tehát helyel közzel lehet azt mondani, hogy 135/84, 138/90, 138/90, 135/84. Oké. És az EKG-t is leteszteltem, és tulajdonképpen hát kaptam egy pulzusdiagramot. Az, hogy most mennyire pontosan EKG ez vagy sem, mit lehet vele kezdeni, azt még pontosan nem tudom. De minden esetre ténylegesen mérik, úgyhogy itt a gombbal rövidre zárjuk az elektromos ingerületet. Többféle érzékelő van az órában, nem csak pulzus, nem csak vérszaturációt, hanem hőmérsékletet is mér. Ezen felül ugye zafír üvegből van, és tényleg a órának az anyaghasználata is prémium kategóriás. Ez nem tartalmaz SIM-kártyát, szerintem az annyira nem is fontos. Erről az óráról lehet telefonálni, lehet tehát hívást kezdeményezni, hívást fogadni, beszélni vele vezetés közben, ha esetleg vezetés közben bejön a hívás, vagy nincs kihangosítva Bluetooth-ra. De ami még nagyon fontos, ugye az alapdolgokon kívül a futás, az úszás, az ilyen jellegű dolgokat természetesen monitorozza. Nagyon komplett, fejlett egészségmonitorozás van, és egy komplett külön programot kapunk erre tulajdonképpen az egészség Samsung Health néven, ami figyeli minden egyes tevékenységünket. A futásról egy pár szót. A futás közben olyan mérőszámokat kapunk, amit más óra nem nagyon csinál, mint például a lábaknak az elemelkedése, a lábaknak a talajfogása, milyen ritmusban, stb. Tehát én még ilyet nem is nagyon láttam semmelyik órán sem. Azt hiszem, hogy a Garminnak van ilyen jellegű megfigyelése, de szóval mindent tud, amit tudnia kell egy ilyen órának. Én azt mondom, hogy most 114 000 forint a webshopokban körülbelül. Tehát nem mondható drágának sem. Azt viszont nem tudom elképzelni, hogy hova tovább. Tehát, hogy mit tudnak fejleszteni, és milyen olyan dolgot tudnak még belerakni egy órában, amiért a vásárlók azt fogják mondani, hogy igen, ezt meg szeretném venni. Tehát ezek a dolgok, ezek kérdésesek számomra. Az óra akkumulátora nem túl jó, tegnap töltöttem föl 100%-ra, és hát ma reggel volt 100%-on, és most 76%-on van.
ami sajnos azt jelenti, hogy ugye 1-2-3 napot bír ki maximum, de ugye ez mindig függ attól, hogy mennyit használja az ember. És most beszéljünk egy pár szót az akkumulátorról. Az akkumulátor töltöttsége egy nap alatt 39%-ra merült le. Nem tudom, mennyire lehet látni. Most 39%-on van, tulajdonképpen mindenben van kapcsolva, a fényerő az ekkorára van kapcsolva, nincs bekapcsolva az akkumulátor kímélő mód, ugye ezt be lehet kapcsolni, értesítések, minden bejön rajta, de az akkumulátor töltése az egy kicsit számomra furcsa, mert most az, hogy ugye ez ilyen mágneses megoldás, oké, ezzel nincsen semmi baj. Na de miért micro USB? Tehát ezt hova dugom? Ezt hova lehet bedugni? Na most ugye persze jöhet a kérdés, vagy jöhet a válasz, hogy egy ilyen micro USB-s hálózati töltőbe. De vajon a hálózati töltő, ugye az gyors töltő, nem gyors töltő, mondjuk ez Samsung eredeti, tehát ezzel nem fogjuk tönkretenni, de mégis miért pont micro USB? Ezt nem nagyon értem. Tehát az USB-vel értem, rádugott számítógépbe bárhova, de akkor venni kell egy külön ilyen fejet. Tehát ennyit raktak bele a csomagolásba 200 000 forintért. Tehát számomra ez egy kicsit ilyen furi dolog. Akkumulátorról annyit röviden előjáróban, hogy hát egy 2-3 napot bír ki, de az óra tudása viszont borzasztóan nagy és nagyon sok mindent tud, de 2-3 naponta tölteni kell. És akkor most nézzünk egy pulzusmérést több eszközzel. Ugye a HRV Elite-et egy H10-es pulzusmérő pánttal fogom monitorozni. Van rajtam egy oxométer az egyik ujjamon, és akkor tulajdonképpen lehet, hogy a másik ujjamra teszem inkább rá, hogy lehessen látni a dolgot. Ide rakjuk a Shiba Open HRV readinget csinálunk. Igen. Jó, itt lehet látni, hogy itt 60-as a pulzus, ott 57, és akkor itt pedig elindítjuk a pulzusmérést. Csinálunk egy mérést, és akkor a 3 eszközön lehet látni egyszerre. ...65, 62, 59, itt 58, 58, 58. Még egy mérést csinálunk. 61, 61, 62. De itt lehet látni élőben is a dolgot. Így néz ki. Itt szeretném megmutatni a szíjnak a becsatolását. Ugye az, hogy egy ilyen jellegű szíjat találtak ki, hogy egy ilyen mágneses, az valakinek tetszik, valakinek nem. Itt alul még ki lehet nyitni a szíjat. Bocsánat, kicsit bénázok. Így. És akkor ezt így ki lehet húzni. Tehát kettős védelem van. Hát most, hogy ez mennyire tartós, vagy mennyire nem, azt nem tudom megítélni. Minden esetre a szíjnak az anyaga az elég jó, tehát azzal nincsen probléma.
Tehát itt van egy ilyen jellegű dolog, hogy így bedugjuk, körülbelül megbecsüljük azt, hogy meddig kell bedugni, ezt bepattintjuk, és amikor fölvesszük kezünkre, akkor fölrakjuk. Hát most ugye, most meg nagyon laza lett, tehát megint ki kell szedni, ugye itt ezt így most nem lehet becsukni, csak úgyhogy ha ezt kinyitjuk, ez mondjuk elég erős, tehát itt jobban be kell húzni, akkor becsatolom megint, és akkor most fölveszem. Tehát én ezt annyira jó dolgnak nem tartom, most egy picit például szoros, és az, hogy most nem tudom utána állítani, mert megint le kell szedni, megint hozzá kell rakni. Hát, szóval ennyi a szíról. Nézzük az óra menürendszerét. A főképernyőn ugye a képernyőt meg lehet változtatni. Ha föntről lefelé lehúzzuk, akkor kapunk egy többsoros menürendszert, amiben a beállításokat csináljuk, ugye mozimód, repülőgépmód, hangszóró, tehát hogy fülhallgatón keresztül hely meghatározás be van kapcsolva, itt ez a bal alsó ikon. Ugye akkumulátor kímélő mód, és hogyha akkumulátor kímélő módot hosszan megnyomjuk, akkor bejön egy energiaszolgáltatási dolog, mint rákapcsolva, ugye meg tudjuk nézni azt, hogy mi mennyit használ, tehát hogy mennyire fogyasztja az akkumulátort a különböző applikáció. Jó, tehát föntől lefelé lehúzzuk, igen, alvómód, kikapcsolás, beállítások, ne legyen hang, aktív kijelző, és akkor a ne zavarjanak gomb. Tehát 3 ilyen kijelző van, itt be lehet kapcsolni a Wi-Fi-t, ugye zseblámpát lehet belőle csinálni tulajdonképpen. És alul mindig felül látható ugye a Bluetooth kapcsolat, hány százalékon vagyunk, alul pedig az, hogy milyen dátum és milyen napon vagyunk. Itt ez a víz, hogy ezt megnyomjuk, akkor ugye úszásnál ugye lezár a képernyő, és plusz a feloldásnál, amikor lezárjuk, akkor lehet látni, hogy le van zárva, hosszan nyomva kifújja a hangszoróból és a mikrofonból a vizet. Hogyha oldalra húzzuk az ujjunkat a képernyőn, akkor itt különböző menüpontokat, amiket mi belerakunk, vagy különböző applikációkat, amiket mi belerakunk, azok között válthatunk. A különböző applikációk sorrendje megváltozható, és ha balra elhúzzuk, akkor pedig az értesítések és a napi céladatok és a tippek találhatóak. Ha alulról fölfelé fölhúzzuk, akkor egy menürendszerbe megyünk bele, ahol szintén applikációk jönnek elő, tehát olyan, hogy naptár, vagy az időzítő, stopper, bocsánat, ez az időzítő volt, ez a stopper, stoppernél is nagy dolog nincs, de annyi, hogy kétféle lehetőség van, és akkor kétféle kinézet van, inkább úgy mondanám. Köridő, visszaállítás. Jó, Bixby, ébresztóra, fülhallgató, galéria, ugye, hogyha esetleg képek hozzáadását. Nézzük meg a telefonról, hogyan tudjuk átvinni az útvonalat az órára. Hogyha jobbra scrollozunk, van egy ilyen, hogy útvonal, egy érintéssel ugye bejön egy újabb képernyő, hogy kezdéshez vegyen fel egy GPX fájlt a telefonról, rákattatni, hogy oké. Itt egyből el is indul ugye a telefonon ez a képernyő, és akkor itt GPX fájlok importálása, ezt már nem tudom pontosan, hogy hol található, melyik mappába, és akkor itt kiválasztunk egy GPX fájlt, ami előre
már le lett mentve. Kész, és akkor itt ugye el kell fogadni. Van egy ilyen útvonal. Nevet is adhatunk neki. Szintemelkedést láthatjuk, ugye, hogy milyen szintemelkedések vannak. És beírom, hogy terepfutás. És akkor van egy olyan jellegű dolog, ami szerintem nagyon jó pofa, és ilyet még órán még nem láttam. Testösszetétel mérés. A mérés során, ugye előtte mérnünk kell egy tömeget egy mérleggel, 86 kg vagyok most, és akkor azt mondja, hogy a két ujjunkat tegyük oda, a két gombra, nem kell megnyomni, még egyszer. Megmozdultam véletlenül. Oké, és akkor itt megmutatja azt, hogy mennyi a testsúlyunk, mennyi a vázizomzatunk, zsírtömegünk, testzsírunk, testtömegindexünk, testvizünk, alapanyagcsere értékünk, és változás volt-e tegnap óta. Szerintem ez egy nagyon jó pofa dolog. Amúgy különben mérleggel megmértem, és közel azonos adatokat. Van egy ilyen testelemző mérlegem, ugye a Huawei-nek és az Amazfitnek is van, és közel azonos értékeket kaptam, mint amit az óra mért, úgyhogy jól mér. És ha már itt vagyunk, és akkor ezt a képernyőt ajánlottam, ugye, hogyha itt forgatjuk, akkor lehet látni, hogy forog az iránytű is, vagy hát a külső iránytűje is van a dolognak. Itt föltelepítettem egy ilyen alkalmazást, itt lehet látni, hogy ugye az éjszak az merre van, ott a jelölő négyzet, itt van a éjszak, 75 foknál vagyunk, de hogyha elindítjuk az alkalmazást, külön a barometrikus alkalmazást elindítjuk, akkor azzal is meg tudjuk nézni, hogy itt is ugye most 5 fokot ír. Ehhez képest itt 75 van, de hogyha följebb húzzuk ezt a alkalmazást, akkor láthatjuk, hogy pontosan hol vagyunk, 47, 32, 54, 47, 32, 24, az stimmel teljesen 19, 1, 54, 19, 1, 50. Tehát ez stimmel, de mégis tulajdonképpen itt van lehetőség kalibrálásra, hogy forgassuk, ezt is megcsinálhatjuk, és akkor ugyanannyit mutat, tehát nem változott semmit. Ez szerintem picit eltér, de ugye nem lehet tudni, hogy a telefon mutat-e rosszat, vagy az óra. Van benne hangrögzítő, ami nagyon jó pofa dolog, szerintem hasznos tud lenni. Ébresztő, számológép, ez is néha hasznos tud lenni, elég jól kezelhető, mert ugye a képernyő elég nagy, úgyhogy szerintem jól használható. Borravaló kalkulátor. És mértékegység átváltó. Terület, adatok, hossz, tömeg, sebesség, hőmérséklet, idő, térfogat. Ez egy jó pofa dolog szerintem számológépnél, hogy ilyen jellegű future-t beletettek. Ide még lehet telepíteni alkalmazásokat, most nem mutatom mindegyiket végig. Telefonási lehetőség, ugye névjegyzék,
ugye vérnyomás, EKG, stb. De ezeket majd külön megmutatom. És akkor most beszéljünk arról, hogy a futásra, a edzésekre mennyire jól használható az óra. Itt ugye van 3 definiált ikon, az órának a számlapján jobbra húzunk kétszer, de ezt ugye változhatható, hogy hányadik menüpontra jöjjön be, vagy hányadik ilyen külső menüre jöjjön be. Itt pedig egyéb sportok is monitorozhatók, és ezek hozzá is rakhatóak. Ugye a GPS-t itt látjátok, hogy keresi, és a pulzust, és akkor, hogyha a futást elindítjuk, akkor visszaszámlálással jelzi, hogy megkezdjük a futást. Ezek a képernyők, ezek testre szabhatóak, természetesen a pulzus. Itt van egy ilyen jellegű dolog, hogy a talajfogásunk mennyire szimmetrikus vagy aszimmetrikus. Hogy ez pontosan hogy kivitelezi, vagy hogy nézi, azt nem tudom, mert ugye egyik kezünkön van az óra, tehát nem tudom ezt, hogy tudja megcsinálni, de minden esetre ez egy nagyon jó dolog, és majd itt mindjárt bevágom azt, hogy vannak az applikációban a futás után olyan mérő adatok, amik én még máshol nem nagyon találkoztam vele. A megállításnál ugye a bal alsó gombot nyomjuk meg, vagy folytatás, vagy beállítunk egyéb dolgokat. Edzési képernyő, tehát automatikus szünet, hangkalauz, stb. Edzés alatt ugye be lehet állítani, hogy bemondja az értékeket, és itt menthetjük el az edzést, amit később visszanézhetünk az óránkról, vagy a telefonunkról. És akkor most egy összegzést elmondok, az én saját véleményemet, az óra anyaghasználata prémium minőségű, ugye zafirüveg, titániumház, mint mondtam, nekem egy kicsit robosztus, fekete színben jobban tetszik, az ára az nagyon eltérő, most 2023. 3. hó 10-én 101 000 forinttól egészen 180 000 forintig lehet kapni, ugye ebből van több fajta, ez az SM R920-as, ez a típus, ugye, de ennek a típusát itt hátul is láthatjátok, SM R920, ez a 45 mm-es Bluetooth, Wi-Fi, GPS van benne, NFC-vel el van látva, bár én magát a kártyás fizetést nem próbáltam ki, hogy belerakni ugye a kártyát, és akkor úgy applikációkat rá lehet tölteni, majd ez a következő videónak lesz esetleg a témája. Mondom, ezt a MIL STD 810-es minősítést sem próbáltam ki, tehát nem próbáltam lefagyasztani, és nem próbáltam nagyon erős dolgoknak kitenni, mert nem az enyém az óra, ugye a tulajdonos meg nem is örülne neki, hogyha ilyen jellegű dolgokat csinálnék. Én azt mondom, hogy egy nagyon fejlett egészségügyi, komplett egészségügyi alkalmazást kapunk hozzá. Nagyon sok mindent mér, az EKG az nekem pozitív volt, a vérnyomásmérés pozitív volt, már olyan szempontból, hogy lehet ezeket a dolgokat csinálni. A futás adatok azok nagyon összetettek, nagyon jól elemezhetőek, nagyon jól átláthatóak, nagyon sok adatot kapunk, tehát érdemes ezzel foglalkozni, de elsősorban szerintem ez az óra, ez nem kifejezetten sportóra, de sportolásra is kiválóan alkalmaz. Inkább elegáns és plusz sportolásra is alkalmas lehet. Más szíjjal is el tudom képzelni, de mondom, nekem inkább a fekete szín az, ami jobban tetszik. A tulajdonos elmondása szerint annyira nem karcolódik, mint az előző órái. Vegyétek, vigyétek! Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, építőjellegű kritikákat elfogadok. A blogomban egy sokkal részletesebb, mindenre kiterjedő tesztet fogtok olvasni, vagy olvashattok, kattintsatok rá, és olvassátok el, ha esetleg valakit érdekel jobban a dolog. Sziasztok!